Jó napot kívánok, mélyen tisztelt elnök urak! Ukrajna, illetve ami marad belőle, ismét ütközőzóna lesz. Nem lesz NATO tag. De lesz-e az Európai Unió tagja? Azt meg majd a magyarok eldöntik. Magyarország és a magyarok ellenében Ukrajna soha nem lesz az Európai Unió tagja. Az ukrán csatlakozás tönkretenné a magyar gazdákat, és nem csak őket, hanem az egész magyar nemzetgazdaságot. Bevezetjük a 2 és 3 gyermekes édesanyák teljes, életük végéig tartó jövedelemadó mentességét. Ez világszenzáció, ilyen nincs sehol. Ez óriási kiadás. Ez óriási kiadás, de a nekirendülő gazdaság, a vállalkozásokat támogató programok és a teljes foglalkoztatás együtt képes megtermelni ezt az összeget úgy, hogy közben a költségvetési hiány és az államadósság is csökken. Az történt, hogy egyes alapvető élelmiszerek árát utasítottam Nagy Márton miniszter urat, hogy állapodjon meg a kereskedelmi láncokkal, állítsák meg az árak emelkedését. Szép szóval. De ha szép szóval nem megy, majd megy hatósági árakkal. Az árszabályozást senki sem szereti. De ilyenkor nincs más választás. Ha nincs megállapodás, jön a hatósági ár. És ha ez sem lenne elég, akkor a kereskedelmi haszon mértékét is korlátozni fogjuk. Nem szeretnék idáig eljutni, mert jobb a békesség és jobb a megállapodás. Bevezetjük a CSED és a GYED. Azt tanácsolom, hogy a Pride szervezői ne bajlódjanak az idei felvonulás előkészítésével.